Sokáig úgy gondoltuk, hogy az éjjeli vándor már minden titkát megmutatta. Ott van fent az égen minden éjszaka ugyanazzal az ismerős arcával, amelyet gyerekkorunk óta figyelünk. De ez csak a fél történet, mert van egy oldala, amit soha nem láthatunk szabad szemmel. Egy oldal, amely mindig elfordul tőlünk. Az éjjeli vándor rejtett arca. Ez az elnevezés azonban félrevezető, a rejtett oldal nem sötétebb, mint a másik. A nap ugyanúgy megvilágítja, csak mi, a föld lakói, sosem pillanthatjuk meg innen. Ennek oka az éjjeli vándor tengely körüli forgása. A forgás és a körülöttünk való mozgása tökéletes összhangban van. Ez azt jelenti, hogy mindig ugyanazt az oldalát mutatja felénk. Ez a jelenség annyira pontos, hogy évszázadokon keresztül fogalmunk sem volt arról, mi rejlik a túloldalon. Egészen 1959-ig, akkor készült az első kép a túlsó oldalról. Amikor a felvételek először megjelentek, a tudósok megdöbbentek. A rejtett oldal teljesen más képet mutatott, mint amit addig ismertünk. Míg a felénk néző rész tele van sima, sötétebb színű síkságokkal, addig a túlsó oldal vad. Egyenetlen és kráterek ezreivel borított, mintha két külön világ lenne, egyetlen égi vándor testén belül. Miért ilyen különböző a két oldal? Az egyik elképzelés szerint a válasz a belső szerkezetben rejlik, úgy tűnik, hogy a felénk eső rész kérge vékonyabb és könnyebben át tudta törni a mélyből feltörő forró kőzet. Amikor még fiatal volt a naprendszer, a túloldali rész viszont vastagabb kérget kapott, így ott megmaradtak az ősi becsapódásos nyomok, a sziklás, vad felszín. De az is lehet, hogy a föld és az éjjeli vándor közötti vonzás is szerepet játszott ebben a különbségben. A föld felé forduló oldalra ható erők más fejlődési irányt alakítottak ki, mint a túlsó oldalon. Egyes kutatások azt is feltételezik, hogy valamikor ez az égi tárgy ütközött egy másikkal, és az ütközés utóhatása formálta különösen a rejtett oldalt. Bármilyen fejlett is volt az emberiség eszköztára, ember még sosem tette a lábát az éjjeli vándor rejtett oldalára. Azonban nemrég egy eszköz leszállt ezen a részen, és vizsgálni kezdte a kőzeteket, a talajt, sőt növények csíráztatásával is kísérleteztek. Ez a terület különleges, teljesen védett a földről érkező rádióhullámoktól. Ez azt jelenti, hogy itt lehetne létrehozni egy csillagfigyelő állomást, amely zavartalanul kutathatná a világ mindenség legtávolabbi jelenségeit. A rejtett oldal tehát nem csupán egy elforduló félgömb, hanem az emberiség egyik utolsó közeli, mégis ismeretlen vidéke. Egy csendes, időtlen táj, amely túlélte a világ mindenség legnagyobb viharagy. Egy hely, amelyet még nem ért el a civilizáció zaja, és amely talán válaszokat őriz a világ mindenség születésére, vagy akár az élet feltételeinek kialakulására vonatkozóan. És talán egyszer ott tesszük meg az első lépést, hogy elhagyjuk szülőbolygónkat. Egy bázis, egy figyelőállomás, vagy talán egy új kezdet. Az éjjeli vándor túlsó oldala lehet a jövő kapuja. Mert a rejtett oldal nem sötét. Csak még nem ismerjük eléggé. És minden, amit nem ismerünk, egyben lehetőség is.